Acsi. Ja, bement. Na, csend legyen. Csend legyen. Nekem, nehogy felugorj a kocsiba, ülj le oda, ott üljél. Ott üljél, úgy szépen üljél ottan. Nincs. Nincs, na pacsit. Nem úgy. Menj, ülj le oda. Oda ülj lené. Ide, oda ülj le. Ülj le. Ülj le. Így, szervusz. Szervusz. Oh, várjál. Na, szent szarra lehet. Beesett oda. Hát mit csináltál? Hát mit csináltál? Hát miért hagytad, hogy beessen oda? De nem merem odaadni, mert az ujjamat Akkor gyere ki. leharapja. Leharapja az ujjam? Jaj, te! Na nézd meg! Leharapod? Te, hát ne kapkodj úgy utána. Nézd meg, hogy megharapta az ujjamat. Az ujjamat? Te, hát még adjak neked, hogy te harapod az ujjamat, te mocsok, te. Jó, nincs, kész, mehetsz haza. Ott lenn? Az benn van ott, megeszik az egerek. Nincs, mehetsz haza. Kész, ennyi volt? Ennyi volt, megy haza. Igen. Na, hazament. Haza, persze, hogy hazamegy, hogy adtam neki, ő megy haza.